Sziasztok! Ebben a videóban arra gondoltam, hogy megmutatom nektek, hogy nálunk mi készül most hétvégére, mint ebéd menü. És azért is gondoltam, hogy talán ez egy kicsit különlegesebb, mert több mindent fogok csinálni tőlem szokatlan módon. Leves is fog készülni, mint tudjátok, szeretjük a levest, de mivel mi csak ketten vagyunk, ezért ritkán csinálok úgy levest, hogy utána főétel is van, meg ne adj Isten desszert is. Emiatt általában csak főételeket szoktam csinálni, vagy olyan levest, ami viszonylag tartalmas, és akkor nekünk az egy főétel. Na de a lényeg, hogy a mai napra azt a menüt találtam ki, hogy csinálni fogok egyszer egy brokkoli krémlevest, csinálni fogok egy ilyen tepsis sült csirkét, egy kicsit ilyen barbecue-s ízesítéssel, és fogok mellé berakni répát meg hagymát, hogy legyen ilyen kis zöldségköret, de plusz köretnek majd rizst fogok még kifőzni a rizsfőzőben. És ami még készülni fog, az egy desszert, tepsis sült túrót fogok csinálni, tényleg nagyon kevés hozzávalóból áll. Igazából az a lényeg, hogy a túrót bekeverem tojással, cukorral, egy kis grízzel, a tetejét megszórom áfonyával, és így megy be a sütőbe. És az a jó talán ebben az ebédben még, hogy a csirkének a ízesítésével, összeállításával kezdjük, és az megy a sütőbe. Annak legalább szerintem egy óra fog kelleni, először így lefedve, és akkor a végén meg leszedem róla a fóliát, és úgy sütöm tovább. De amíg az a sütőben van, addig bőven van időm megcsinálni a brokkoli krémlevest, illetve összeállítani a túrót is, hogy miután kiszedtem a csirkéket a sütőből, utána mehet is az is be a sütőbe, és annak sem kell túl sok, kb. Amíg megebédelünk, addig el is készül. Úgyhogy azért is gondoltam, hogy akkor legyen ez a kombináció a mai napon. Természetesen, amíg mutogatom, hogy én mit csinálok, vagy hogyan csinálom, nyugodtan írjátok meg kommentben, hogy nálatok amúgy mi szokott lenni úgy igazán így hétvégén egy menü, vagy mennyire szoktatok változatosan hétvégén főzni, vagy a család mindig ugyanazt szereti. Én azért igyekszem változatos lenni, tehát tényleg nincsen olyan étel, amit kifejezetten csak hétvégén szoktam csinálni. Max az ilyen macerásabb, mint most például ez is, hogy itthon vagyunk mind a két nap, tehát nem megyünk sehova, ezért gondoltam, hogy akkor nyugodtan legyen leves főétel, meg desszert is, és akkor ezt itt a két napban bőven elfogyasztjuk, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy nálatok mik a szokások. Na de akkor neki is állok, és a csirkét egy kicsit megtisztítom, hogyha olyan dolog van rajta, amit nem szeretnék, hogy rajta legyen, amúgy csirkecombfilét vettem, és ezt befűszerezem, a répát meg a hagymát is felvágom, meg megpucolom, vagy hát megpucolom, meg felvágom, és akkor az mehet is a sütőbe. Mind a három répát megpucolom, meg felvágom annak megfelelően, hogy hogyan szeretném, hogy a tepsiben legyen, de lehet, hogy nem az összes kerül majd bele, majd meglátom, hogy mennyi hely van a tepsiben, mert túlpakolni se szeretném. De nem baj, hogyha már meg lesz pucolva, mert mint tudjátok, nagyon szeretjük a répát csak így nasolni tejföllel, joghurttal, tehát ilyen beízesített tejföllel, joghurttal. A lényeg, hogy mind a hármat meg fogom most pucolni. Ez 6 darab filézett csirkecomb, és van itthon ilyen barbecue szósz, van ketchup, van Worcester szósz, akárhogyan is kell kiejteni, só, bors, meg majd még meglátom, hogy esetleg valami fűszert rakok bele, de a lényeg, hogy először én ezeket egy külön tálkába fogom kikeverni, és csak utána öntöm rá a csirkére, és összekeverem, és utána megy be a tepsibe. És most ehhez úgy igazán nincsenek arányok, először inkább mindig kevesebbet szoktam kimérni. Ez most kb. 2 evőkanál barbecue szósz, 1 evőkanál ketchup, és kb. 1 evőkanál Worcester szósz. Jól összekeverem. És ezt ráöntöm, és hogyha kell, akkor még keverek ki, de tehát nem kell, hogy így nem tudom, tocsogjon benne. Egy pici borsot is rakok, azt elfelejtettem, meg sót. Illetve, mézet rakok még bele. Tehát látjátok, nálam sincsenek ilyen írott szabályok, tehát így szerencsére vannak dolgok, amiket azért már érzésből csinálok, de azért sok mindenhez szoktam
mindig nézni a pontos receptet, nem tudom, hogy ti hogy vagytok ezzel, de főleg, hogyha sütiről van szó, ugyebár azért ott azt nem annyira érzésből csinálom, de itt, amikor fűszereket keverek össze, azért merek bátrabb lenni. Ja, ez így szerintem bőven elég. Most már nem akarom összekenni a kezemet, úgyhogy igyekszem a kanállal összekeverni. Szuper, ez így bőven elég. És akkor ez most itt állhat is egy picit, amíg elpakolom, ami már nem kell, és keresek egy tepsit, amibe bele tudom rakni itt a dolgokat. Végül csak 2 répát rakunk bele. Egy pici olajat, nem tudom mennyire látszik, már raktam ide az aljára. Azt úgyis el fogjuk keverni. És a hagymát is igazából így durvára vágtam fel. És akkor elrendezzük, hogy rá lehessen rakni a csirkét. Na, nagyon egyenletesen elhelyeztem itt mindent. Egy pici sót szórok rá, nem sokat, mert azért a csirkéből fog jönni bőven, de azért inkább legyen rajta bőven. A sütőt elkezdtem már melegíteni 200 fokon, alsó-felső sütéssel. Hát most egy fél órát így lefedve fogom sütni, és akkor utána igazából fedő nélkül, vagy hát ilyen fólia nélkül, amíg úgy látom, hogy készen van. Csirke a sütőben, közben megpucoltam a brokkolit, egy szép nagyfej brokkoli volt, és még a kis torzsát is, ami nem túl fás vagy kemény, azt is ide vágtam, hisz a végén úgyis mindent pürésítünk. Felvágtam egy fej vöröshagymát, ezt fogjuk először ledinctelni, és ahogyan én szoktam csinálni, igazából mindig attól függ, hogy mi van itthon. Most van itthon tejszín, úgyhogy azt fogom csinálni, hogy miután ledincteltem a hagymát, ráraktam a brokkolit, felöntöm a tejszínnel, és utána adok hozzá még annyi vizet, ami úgy kb. Ellepi, hogy ne legyen azért nagyon híga a leves, hisz krémlevest szeretnénk kapni a végén, úgyhogy most így fogom elkészíteni, természetesen közben sózom, borsózom, illetve szerecsendió is fog majd belekerülni, úgyhogy én így szoktam készíteni, el is kezdem akkor a hagymákat ledinctelni. Na, most eltartott egy darabig, még leturmixoltam, mert nem is tudom miért, nagyobb darabokban hagytam a brokkolit, de sikerült. Most megkóstolom, és akkor meglátjuk, hogy kell-e még bele bármilyen fűszer. Egy kicsi sót még rakok bele, meg már raktam az elején is bele fokhagyma granulátumot, de szerintem abból is rakok még egy kicsit. És amint látjátok, nekem nem olyan híg, mint amit úgy szoktam látni, hogy mások úgy csinálják, amivel természetesen nincsen probléma, de én jobban szeretem ezt ilyen krémes állagban, mert majd amikor tálaljuk, akkor egy kis parmezán sajtot is fogunk ráreszelni, és akkor az ott úgy szépen megmarad a tetején. Most nem készültem semmilyen, nem tudom, krutonnal vagy hasonló, az így bőven elég lesz. Na de akkor lássuk, hogy milyen. Ez így most már nagyon finom. Ezt most félre is teszem. Nem baj, hogyha egy kicsit hűl, majd max, amikor készen van már a csirke és ebédelünk, akkor egy picit rámelegítek, de addig is összeállítjuk ezt a tepsis túrót. Az sem baj, hogyha az áll egy kicsit, hisz egy picit inkább ilyen túrógombócszerű állaga lesz. A lényeg, hogy ezt most megcsinálhatjuk, mert mindjárt lejár az első 35 perc a csirkénél is, úgyhogy lassan a végére érünk.
Na most kb. 50 percet volt bent, hát jó sok levet eresztett, azért ezt nem gondoltam volna. Na mindegy, de most már visszarakom fedő nélkül, vagy hát fólia nélkül, és igazából addig sütöm, amíg meg nem pirulnak a csirkecombok. És közben már a rizst is feltettem, nem emlékszem már, hogy mondtam-e, de a lényeg, hogy az is készül. Tehát akkor közben ránéztünk a csirkére, remélhetőleg az is hamarosan készen van. Addig összeállítjuk ezt a túrós keveréket. Ez fél kiló túró, rakok bele 2 tojást, egy 2 evőkanál cukrot, 4 evőkanál grízt, és van egy nagyon kevés kis tejfölöm, szerintem ezt is belerakom, és egy vaníliás cukrot. Tehát mondom, tiszta túrógombóc feeling, annyi, hogy tepsibe rakom, és a tetejére rakunk majd áfonyát. Kivajaztam egy ilyen kis tepsit. Lehet, hogy ez egy picit nagy ennek a mennyiségnek, de egyszerűen nincsen kisebb, amiben tudom rakni. De nem baj, nem is az a lényeg, hogy ez ilyen magas legyen. Ezt szerintem igazából majd kanalazni fogjuk, és úgy fogyasztani. Úgyhogy igazából nem az számít, hogy most milyen magas. Na hát végül egy óra 15 percet volt azt hiszem a sütőben, úgyhogy most be is raktam a túrót a helyére. Elkészült a rizs, kicsit felmelegítem a brokkoli krémlevest, és akkor ebédelünk, és ebéd utánra el fog készülni a túrós süti is, úgyhogy jó étvágyat! Meg is ebédeltünk, minden nagyon finom lett, el is készült a túrós süti is, annyi, hogy azt most még nem fogjuk megkóstolni, mert nagyon meleg és egész jól laktunk, de mindenképpen mutatom nektek azt, hogy hogyan néz ki, hogyha beleszelek és hogyha tálalom, úgyhogy az mindenképpen még itt a végére meg lesz mutatva nektek. Természetesen van még bőven takarítani valóm itt a konyhában, úgyhogy miután megittam a kávét, akkor azt befejezem. Remélem, hogy tetszett nektek ez a hétvégi ebédötlet, és hogy valamelyik étel esetleg meghozta a kedveteket ahhoz, hogy ti is elkészítsétek. Ha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben. Sziasztok!